2009. június 25-én a világot sokkolta a hír, Michael Jackson, akit milliók a pop királyaként ismertek, 50 éves korában meghalt Los Angelesben. Rajongók milliói nem akarták elhinni, hogy az a művész, aki olyan slágereket adott a világnak, mint a Billie Jean, a Thriller vagy a Beat It, már nincs közöttünk. Jackson éppen egy nagyszabású koncertsorozatra készült, amelynek címe This Is It volt. Hónapok óta próbált, és sokan úgy gondolták, ez lesz pályafutásának egyik legnagyobb visszatérése. A koncertekre szinte az összes jegy pillanatok alatt elkelt. A tragédia napján orvosokat hívtak az otthonába, de már nem sikerült megmenteni az életét. Halála után hosszú vizsgálat indult, amely végül arra jutott, hogy több gyógyszer együttes hatása vezetett a halálához. Kezelőorvosát később gondatlanságból elkövetett emberölés miatt elítélték. Michael Jackson halála után rajongók ezrei gyűltek össze szerte a világon, hogy gyertyát gyújtsanak és virágokat helyezzenek el az emlékére. Dalai újra a slágerlisták élére kerültek, albumeladásai pedig rekordokat döntöttek. Bár élete során rengeteg vita és nehézség övezte, zenei hatása vitathatatlan. Táncmozdulatai, videóklipjei és dalai örökre megváltoztatták a popzenét, és ma is új generációk fedezik fel a munkásságát. Te emlékszel arra a napra, amikor meghallottad a hírt? Írd meg a véleményed kommentben.